Sziasztok! Ebben a videóban bemutatkozom. Intro. Hogy érted, hogy nincsen intro? Hát akkor kezdjük el a videót. Az első csatornám a Bing Bang névre hallgatott, amit még mindig megtalálhattok. Sajnos elvesztettem a telefont, vagyis betört, és már többé nem bírok ide felrakni tartalmat. Ami nagy kár, mert emiatt kezdtem el a második csatornát, és a harmadikat is. Amint láthatjátok, majdnem volt 2000 feliratkozom 202 videóval, és ez a kis karakter miatt jött létre a második csatornám, ami a Bing Bang 2 névre hallgatott. Amint láthatjátok, ez is elérhető, meg lehet nézni rajta az összes tartalmat, amit kiraktam. A kedvencem a Mi történt a kezeddel című videó. Ez a csatorna ugyanazon az eszközön volt tárolva, szóval mikor betört az a telefon, ezt is elvesztettem. A harmadik csatornámat sajnos nem bírtam megtalálni, mert ezt a nőt adta ki. Haver, én az én csatornámat akarom, szóval mi a Ezt a csatornát, a negyediket azért kezdtem újra, mert nem volt elég hobbim. A telefonozás az unalmas, és hiányzott a vágás. Szóval, azért vagyok itt, hogy újra kezdjem, megpróbáljam, de most más stílusban. Ezen a csatornán csak is magyar szinkronok lesznek, és végre a karaktereimnek, az újaknak meg szeretném adni a történetet, amit az előző csatornán nem bírtam. Szóval, hogyha látni akarod, hogy én felépítem a saját szuperhős univerzumomat, akkor iratkozz fel és dobj egy lájkot. Emlékszel arra, amit megígértem? Most nyeld le!